Sziasztok, srácok! Most eltemetünk egy kicsi madarat. Ebbe szállítjuk. Ideje szállítani. Van egy imádságot is mondunk. Annak hozzam a lapátot, hozzam a lapátot. Ne rövess! Na, álljatok meg! Mehetünk? Ide temetjük. Nem, még kell. Hey, ide temetjük. Ide. Nem ide. Ide. Na, temessük. Akkor itt. Álljatok meg! Akkor én lapátolok. Na, én ások. Hú, ezt mind a kettő lábaddal. Jó van. Na, Álljatok meg. Álljatok meg. ide temetjük. Ide temetjük, Samsom. Ja, amúgy Samsom a neve. Rátok. Ó, megeszik itt a hajat. Nem. Nem, tudom, ide temetjük. Ja. De nem úgy. Nem úgy. Meg kell fölvenni, szállj meg, adjatok ide a lapátot. Jó. Ide nézd. Tesszük. Álljatok meg! De ez nem jó, mert Oreo nem megy el. Álljatok meg! Oroni! Így. Jó. Mondhatjuk a imádságot. Az asztal terített imád mindenki. Nem! Ezt szépet mondjuk. Jó van. Úristen, segítsen meg! Istenem, becsukódik majd a szeme, de az itt voltja, aki alsunk, Samson. Az erőthöz. Az asztal terített, mint már minden kész. Na, szia,